következő részünk az aquincumi műhelyek világával foglalkozik. A polgárváros területén ugyanis rengeteg olyan kisebb bolt és műhely került feltárásra, amelyeknek leleteit és melyeket magukat az épületeket is maromkertben meg lehet tekinteni. Ez a területrész, ahol a legtöbb ilyen bolt és műhely volt megtalálható, a polgárváros északi-északkeleti területén található, ahol a legtöbb épület a Krisztus utáni II. És III. Században épült és nyerte el ma látható formáját, és ezekben található számos olyan kisebb műhely és bolt, amelyeket a felszíne hoztak a régészeti kutatások. Ebben a részben ezekkel foglalkozunk. A legkorábbi feltárások ezen a területen a 19. században indultak. Ezen a most látható metszeten Kuzsinszky Bálint egyik korai ásatását láthatjuk, egy úgynevezett hosszú házat, lehet is látni a képen hosszan elhúzódó épületnek a maradványait, a kis fűtőtérbeli oszlopokkal, tehát a padlófűtött helységekkel, ugyanis ezeknek az épületeknek egy jelentős része boltként, műhelyként, másik része viszont lakóhelységként, lakótraktusként működött. Több egymást követő ilyen házat tárt fel a 19. században Kuzsinszky Bálint, majd az ezt követő régészgenerációk szintén sokat dolgoztak ezen a területrészen, nem sokára majd képet is látunk a területről, de ugyanakkor hosszabban nem foglalkoztak velük, ugyanis hamar rájöttek, hogy ezek csak egyszerű, idézőjelben egyszerű lakóépületek, különösebb érdekességet már a 19. századi felfogás szerint nem találtak bennük például mozaikpadlót. Itt most már kicsit ráközelítünk magára erre a területrészre. Ahogy említettem a bevezetésben, ez a negyed, ahol a legtöbb ilyen bolt és műhely található, a polgárváros északi részén húzódik, amely negyed tulajdonképpen csak részben ismert, hiszen részben ma is modern utcák alá esik, de két másik határát ismerjük ennek a városnegyednek. Nyugati irányból a város észak-déli főútja határolja, délfelől pedig a kelet-nyugati főút. Itt látunk egy összesítő képet erről a területrészről. Látszik, hogy középen három hosszabb épület még nincs teljesen feltárva, ezek zöld füves részként szerepelnek, és számos lelet is előkerült ezekről a területrészekről. Egy nagyon szép pávásmécses, különböző kis terakották, egy nagyon szép díszített kagyló, üvegkanál vagy üvegpohár, ami a terület tulajdonosainak egykori gazdagságáról tanúskodik. Ezek az épületek tehát, amik itt számokkal is el vannak látva, hosszúkás, elnyúló épületek voltak, rövidebb oldalukkal nyíltak az utca felé. Hogyha itt most elkezdünk sétálni emellett a főút mentén, akkor itt bal oldalon rögtön a fórumot látjuk először, majd ezt elhagyva, szépen sétálva ezen a szép, hosszú és igen széles kelet-nyugati főúton, amelynek egyébként szélessége a 10 métert is elérte, tudunk végig sétálni ezen az útvonalon, bal oldalon találhatók ezek a bizonyos hosszú házak. Ezek igazából a mai parasztházakra emlékeztetnek, bár semmi közük hozzá építészetileg, de formailag nagyon hasonlóak. Ezeknek rövidebb oldaluk tornáccal volt ellátva, és ez nyílt az utca fele, és itt találhatók voltak a különböző boltok, műhelyek, majd hamarosan elől látunk egy rekonstrukciós kisfilmet is. Láthatjuk, hogy csatorna húzódik az épületek előtt, ezek szennyvíz csatornák voltak, és ezekben még kisebb bekötő csatornák is csatlakoztak. Ez vitte ki a szennyvizet a Duna felé. Maga az útvonal igen fontos volt, ez kötötte ugyanis össze a nyugat felől a Budai hegyvidéket, Rigéciót, Komáromot a Dunával és Aquincummal, és ez az útvonal haladt aztán szépen lefele, a Duna partjára, ahol kikötő és átkelőpont is működött a római korban. És íme egy kis rekonstrukciós film erről a területrészről, hogyan is kell elképzelnünk ezeket az úgynevezett hosszú házakat, amelyek nagyon szorosan álltak egymás mellett, némelyek között volt egy pici, fél 1 méter széles sikátor, de sok esetben egészen összeértek ezek az épületek. Itt látjuk, hogy az utcafronti részben különböző boltok, műhelyek voltak berendezve, ezek egy jelentős részét egyébként a korábbi feltárások már felszínre is hozták, voltak közöttük félmegmunkálással, üvegművességgel foglalkozó műhelyek. És íme egy légi fotón láthatjuk szintén ugyanezeket az épületeket, és most egyenként, hogyha egy picit közelebb megyünk ezekhez az épületekhez, akkor itt most első körben ezt a bizonyos csatornát látjuk, amely végigfut az út mentén és az épületek előtt. Itt bal oldalon a részben feltárt épületek maradványait láthatjuk. Ezeket utoljára a 19. században vagy 20. század elején kutatták, és hát a jövőben természetesen tervezzük majd ezeknek is a feltárását. És ahogy szépen haladunk keleti irányba mentén az út mentén, úgy tárulnak fel egymás után ezek az egymás mellé épített hosszú házak, amelyekről egyébként érdemes még tudni, hogy meglehetősen nagy alapterületűek, többnyire 69-70 méter hosszúak és 10-12 méter szélesek, tehát több mint 700 négyzetméter is lehet egy-egy ilyen épület, amelynek természetesen csak egy része lakórész,
és az összes többi az műhelyként, boltként funkcionál. Szép lassan megérkezünk az egyik olyan épülethez, ez itt most már helyreállítva látható, amelynek a területén több régészeti kutatás folyt, szintén az első a 19. században, majd a 40-es években, közvetlenül a háború után, és ezt követően pedig 2004-től folyamatosan dolgozunk a házban. Íme egy kis rekonstrukciós rajz, hogy kell elképzelni a háznak az utcafronti részét, tehát itt is egy oszlopos tornát szegélyezte, és ebből nyíltak azok a kisebb helységek, bolt és műhelyhelységek, ahova betérhettek az út mentén sétálók, az itt közlekedők. Hogyha belépünk ebbe az épületbe, akkor láthatjuk, hogy meglehetősen nagy terek találhatók itt. Ma már ez csak a leletekből látszik, hiszen itt a helyszínen csak néhány olyan emlék van, ami emlékeztet a ház funkciójára, de a hosszú kutatások kiderítették, hogy bizony ebben az épületben bőrfeldolgozással, enyfőzéssel és szarvfeldolgozással foglalkoztak az egykori tulajdonosaik, és számos olyan lelet került elő, ami ezt igazolja. Itt van például ez a préslap, amely a 40-es években került elő először, és amelynek a felhasználásával a szarvcsapokból lehetett különböző tárgyakhoz préselt szarut előállítani. Itt látszik a mai állapota ennek a mészkőből készült prés alapnak, ugye ebből fából volt a présnek a felépítménye. Rengeteg olyan lelet került elő az utóbbi évtizedek feltárásai során, ami ezt alá is támasztja. Már említettem, hogy timárműhelyként működött, illetve enyfőzéssel foglalkoztak. Nagyon sok állati újperscsont, szarvtő került elő, méghozzá olyan összetört állapotban, ami egyértelmű bizonyítéka az enyfőzésnek. De ezen túlmenően egyéb olyan objektumok, leletek is kerültek elő ebből az épületből, ami nagyon szépen igazolja ezt a funkciót. Nevezetesen összesen 9 darab földbe mélyített kerek verem mutatkozott, amelyeknek egy nagy részét fa deszkákkal, valószínűleg hordódongákkal bélelték ki. Itt 2 ásatási fotót is láthattunk, egyet a 40-es évekből, egyet pedig 2015-ből. Ezekben a kerek több mint 1 méter átmérőjű medencékben áztatták a bőröket a kikészítés előtt. Hát itt ma már csak jelzésértékűen a felszínen mutatjuk be ezeket a hengereket. Több mint 9 ilyet sikerült feltárni, tehát egy elég nagyméretű műhelyről beszélhetünk, és itt pedig egy rekonstrukciós rajzon lehet látni, hogy hogyan is helyezkedhettek el ezek az áztató vermek. Hát elképzelhetjük, hogy meglehetősen büdös volt ebben az épületben és ennek az épületnek a környezetében. Ahogy hátrafele sétálunk az épületből, következik a lakótraktus, ahol nagyon sok olyan apró tárgy is előkerült, amelyek az egykori lakókkal összefüggésbe hozhatók, így például egy szövőkártya, amelyet szallagszövésre, övszövésre használtak, de egy katonai diploma töredéke és egy oltárkő töredéke, valamint egy kis márvány Minerva szobrocska emlékeztet az egykori lakókra. Itt még neveket is tudunk, hiszen ez gyakorlatban talán összefüggésbe hozható az egykori lakókkal, a ház egykori lakóival, tulajdonosaival. A ház mellett egy középület látható, most végezetül ide sétálunk be, amely az úgynevezett harmadik közfürdője a polgárvárosnak. Ezen az északkeleti részen ez az egyszemélyen közfürdő volt, amit legalábbis jelenleg ismerünk. Teljesen nincs feltárva, egy része a Keled utca, illetve a hátrafele a Sújtás utca kőtárunk alá húzódik még. Ezt látjuk itt a kisfilmen végezetül, és hogyha még egy picit visszatekintünk erre a főútvonalra, amelynek az épületeiről az előbb beszéltünk, és amely tulajdonképpen ezt a bizonyos ipari és kereskedelmi negyedet takarja, akkor láthatjuk ezeket a házakat itt. Beszéltünk arról, hogy bizony meglehetősen sok szag terjengethetett itt, de hát ezen a területen északnyugat, délkeleti irányú a szélirány, és ezeket a házakat nagyon gondosan úgy tervezték meg az egykori építői, hogy bizony ezeket a büdös szagokat kivitte a városból az uralkodó szél, és az nem érintette sem a fórumot, sem a város lakóövezeteit. Tehát egy nagyon fontos városrészről van szó, egy nagyon fontos negyedről van szó, amelynek nagyon sok lakója volt, és amelyben számos műhely működött. Néhány évvel ezelőtti kiállításunk egyik enteriőrjével búcsúzunk, amely egy ilyen kisebb timárműhelyt mutat be nekünk.